farkas. Ott futószár. Ezt üdvözlő. Szerencseknek az ízletei. Szegény. Igaz, Radi? Mozog egy kicsit. Fuss. Üget! Kicsit lengesd meg neki a futószár végét. Üget! Nekem sem mindig üget. Futás. Ja! Gyere már, fussál. Ja. Hopp. Üget! Dabló, üget! Üget! Lusta. Lusta mind a bűvöly. Nem is. Majd fog ügetni. De fajn, hogy levágtam a futószát. Nye. Menjen neki. Gyere.